De szevasztok, üdvözlök mindenkit, Weber 2004 csatorna, és hát itt vagyok egy újabb videóban, gyerekik, ami nem más lesz, mint egy újabb hiba bejelentő és vicces, ugye, hogy megígértem nektek, hogy folytatjuk. Ja, igazából mondtam ugye, hogy folytatjuk, és akkor hát folytassuk, gyerekek, megint találtam gyöngyszemet, megint válogattam, és ja, elhoztam nektek, remélem, hogy tetszeni fog. Merem ajánlani, hogy tetszen. Na jó, ez csak egy vicc volt. Tehát gyerekek, nem húzom tovább a szót, nézzük a videót. Na, és akkor nézzük is a vidit, gyerekik. Kinajítom, hogy jól lesz hallani. Amúgy a szituáció megint ilyen hasonló dolog. Bácsinak valami villanyszámlával van valami, hát hogy mondjam, hát elszakította a villanyszámlát, de hát neki valami problémája van a villanyszámlával, és ezért telefonált be. Ott kívánok, itt vagyok. Itt van. Az a problémánk, hogy elszakadt a csekk, a kézitáskám elszakította már, mint az zárja, aztán egy új számlát kérnénk. Igen, na most azzal gondolom, hogy ez itt a műszaki hiba bejelentő, én pedig itt vagyok, a műszaki hiba bejelentő. Igen, és akkor és hogy a kapunk? számlázási osztályt kellene felhívni, mert ott tudnak csekket küldeni önnek. Jó? Igen. Először is, hát milyen telefonról hív minket? Mobiltelefon. Úgy van, mobiltelefonról, nagyon jó. A bácsika itt már az elején pusztít, gyerekek, az elején pusztít. Már itt már félreértik egymást. Mobiltelefon, hát ennyi, bazzeg. A mobiltelefonról hív, érted? Most mit nem lehet ezzel megérteni? 20-as, 30-as, 70-es. 20-as, 30-as, 70-es. Mind a háromról. Mind a háromról. A bácsi megoldja, gyerekek. Mind a háromról hív. Igen, hát egyszerre három telefonról Igen. biztos nem hív minket, tehát És? 20-as, 30-as vagy 70-es a hívószáma. Igen. Igen. Na most, Igen, azt mondja, igen. na mostan, hogy Igen, mind a három. Figyelj, itt nem is érdekli a telefon. Tovább megy a bácsika. Nem mondja meg végül is. ha a pénzes utalványon befizetem, akkor jó van? Tehát mondanám a telefonszámot, amiről lehet hívni a számlázási osztályt, de ezt tudnom kell azt, hogy az ön hívószáma az 0620-szal, 0630-szal, avagy 0670-nel kezdődik. Avagy. 0670. Figyelj, írja a bácsi, bazd meg. De írja a bácsi, tehát ő nem bízza el magát, írja, bazd meg. 0670, és figyelj, suttogva írja a bácsi, bazd meg, baszott jó. Tehát uram, gondolom a saját mobilszámát azt tudja, nem? Itt már a csávó kezdi elveszíteni a fonalat, kezd ideges lenni, hogy hát nem érti meg. De ilyen embernek tényleg nem is lehet higgadtani, nem is tudom, hogy tudnak ezek ennyire higgadtan lenni. Figyeljétek, nagyon. Haló, itt van, uram? Igen, itt vagyok. Csak jegyzetelt. Hát, Na mostan nem lehetne úgy megoldani, hogy önök küldenének nekem egy új számlát? küldenék önnek, de mint mondtam, ez itt a műszaki hiba bejelentő. Tehát ez olyan, mintha Kezd ideges a lenni. pék áruboltba menne be számítógépet vásárolni, tehát egyáltalán Nagyon nem jó. jó helyen jár. Nagyon. Szeretnék önnek egy telefonszámot adni, de ehhez tudnom kellene az, hogy önnek 0620-szal, 30-szal vagy 70-essel kezdődik a telefonszáma. Na most uram, hogyha jövő hónapban együtt fizetem a jövő hónapival, akkor mi van? Pillanatra, Figyelj, a jövő hónap itt egybe fizet a jövő hónapival. Azt a kurva, de figyelj, nem mondja meg, nem válaszol arra, amit kérdez. Kurva nagy, figyelj. Nagyon nagy forma bácsi, eltereli a témát, bad. Így kell terelni a témát. hallja a kérdést egyáltalán, amit felteszek önnek? Hallja a kérdést, tehát nagyon kész van az emberünk. Már a ügyfélszolgálatos nagyon elpattanva a húr teljesen. Aztán végére megértik egymást. Igen. Tudja az ön mobiltelefon számát? A sajátját tudja? Hát azt én nem tudom, mert a vejemnek a telefonjával telefonálok. Érted? Nagyon Jó, jó. akkor mondok egy telefonszámot. Nagyon Jó, jó. próbálj meg mind a hármat. 0620 06 20. Írja, uram? Igen, követem. Követem, Akkor mondhatom tovább? Tehát Követem, 0620. azt mondja. Igen, követem. 82 10 2 10. Egyáltalán nem. Tehát
Ez jó volt. Ez honnan vette a bácsi? Mert ez 0682 10 210. Ja, az ilyen berögzültség. Lehet a bácsinak ez olyan be van rögzülve, és akkor ha hall valamit, 06, akkor 82 10 210. Ez mint a vers, tudjátok, az iskolában, amikor vannak ezek a versek, ilyen irodalmi versek, úgy valami, és akkor felszólít, hogy na, Pistike, József Attila, igen, megállnék én a kanyargó Tiszánál, vagy nem tudom. Tehát, hogy elkezdi mondani a verset. Nagyon nagy, ilyen bekattant, berögzültség. Tehát 0620. Akkor 0680. Nem. Kurva nagy. Azt mondja 0620, akkor 080. De figyelj, ez nagyon nagy, ellentétjét majd tök jó. Ha meg azt mondja 0680, akkor 0620. Tuti ez lenne. Kész. Tehát 0 Itt már röhög az ügyfélszolgálatos, nem bírja, itt már röhögő is. 6 Igen. 459 459. 96 96. és 22. 22. Jó, Huszon- vagy próbálj 22. meg úgy, hogy vagy 30, vagy 70 az elejére. Igen, köszönöm szépen a tájékoztatást. Szívesen, uram. Intézkedni fogok. Rendben. Viszont hallás. Hát ez kurva nagy. Na, és hát egy újabb gyöngyszem, gyerekek, ez egy másik, ez hasonló, csak itt egy néni telefonál, ez rövidebb, 1 perc 38 másodpercig elmegy, ez egy rövidebb, ezt még kérlek nézzétek végig, kurva nagy, itt a nevem van kiakadva, nem érti a nénike az elején, nem érti a nénike, hogy hát most mi is pontosan, mi a név, ez a felvezetés, és hát nem tudja eldönteni, hogy most ő Farkas Zoltán, vagy Varga Zoltán, vagy más, nem tudja, hogy milyen Zoltán, de őt ezt mindenképp érdekli, és nem azt foglalkoztatja, hogy éppen, hogy ő, mondjuk neki mi a problémája, vagy miért hívta fel ezt a számot, hanem hogy Farkas Zoltán, avagy Varga Zoltán. Figyeljétek, nagyon nagy. Farkas Zoltánnak, jó estét, mivel segíthetek? Halló? Jó estét, Farkas Zoltánnak, mivel segíthetek? Legyen szíves, mert nem értem, hogy Nem kicsit a értem. Varga Zoltán? Figyelj. Ez a legfontosabb. Hát nem az, hogy mi baja van, ez a legfontosabb. Nem értem, legyen szíves, mondja meg még egyszer, hogy mi a neve. Figyeld. Nem hallja tisztán, amit mondok? Nem. Nem. Kapcsoljam a másik kollégámat? Hát nézzen olyan, Itt elpoénkodja amúgy ügyintéző itt elpoénkodja, hogy kapcsolja a másik kollégámat, meg így elkezd vele hülyeskedni, és utána majd így elkezdi lebetűzni neki az F, és akkor majd kérdezi, hogy F, mint Ferenc, vagy nem Ferenc, Farkas. Tehát ő Farkas. Figyelj. azt mondta, hogy nem, meg itt a zugás, és nem hallottam, hogy Varga Zoltánnak hívják-e, vagy hogy hívják. Farkas Tehát ez a legfontosabb, hogy nem hallottam, hogy Varga Zoltán, vagy Farkas Zoltán. Zoltánnak hívnak. Farkas Zoltánnak Varga? hív. Farkas Zoltánnak hívnak. Megkérdezi, Varga? Nem. Nem Itt értem. már röhög a ügyintéző. Itt már röhög. Hát látja, hogy nem értem. Azt mondja, látja, hogy nem értem? Nem látja, hogy nem értem el, nem látja. Mit lát? Hát most én arról nem tettek, hogy ő nem érti. Hát, hogyha mondja jó hangosan, akkor meg fogom érteni. Tehát akkor most nagyon hangosan mondjam, de akkor lehet, hogy meg fog Így, ahogy fizetülni. most mondja. Kurva nagy csávó, nagyon nagy forma, nagyon bírom, akárki is volt az ügyintéző, baszott nagy forma, gyerekek, baszott nagy forma, figyeljétek. Igen, így mondja. Jó, Igen, Farkas így Zoltánnak hívnak. És ugyanolyan hangerővel mondta. Jó, Farkas Zoltánnak hívnak. Hát akkor legyen szíves nekem lebetűzni. Figyelj. F, S, F, mint S, nem est mondtam, hanem F, F. F betű. F, Na, figyelj. akkor mondjon utána, hogy hát Ferenc, Nem Ferenc, F, mint Farkas. Nem Ferenc, F mint Farkas. És itt még a nénnek nem esik le. Figyeld, azt mondja, hogy... F, mint farkas. Igen. Na, legyen farkas, nekem az is jó. Legyen Farkas, neki az is jó. Mindegy, őt nem érdekli. F, mint farkas, igen, Igen. igen. A, mint Arkas. Ilyet gyerekek, ilyet hogy lehet? A, mint Arkas, bazd meg.
Kurva nagy. Beszartam, gyerekek, beszartam ezzel, mikor elsőre meghallottam. Mint Arkas, bazd meg. Hogy ekkora logika, hogy ennyire szellemileg hogy lehet átgondolni. Tényleg, és hogy mekkora poénja van már az ügyintézőnek. Hatalmas csávó, figyelj. Anna? Nem Anna. Nem hanem- Anna. Arkas. Arkas. Nem Anna, Arkas. Altas? Igen. Hát én nem tudom, hogy ezeket a neveket, hogy honnan szedi, mert még ilyen neveket én soha nem hallottam. Ilyen neveket ő még soha nem hallott. Hát ez benne van a Farkas névben. A farkas névben? Aha. Farkas név? Aha. Az én nevem az Farkas Zoltán. Na látja, most már hallottam. Most már hallotta, bazd meg. Érted, hogy... Hát, hogy ez volt a leglényegesebb, hogy na végre, most már hallottam, és most már mehet minden. Szóval ez igazából ennyi lett volna, gyerekik. Ennyit szerettem volna ebbe a videóba, ennyi fért bele. Remélem mindenkinek tetszett a videó, ha tetszett, akkor viszont dobd rá egy lájkot, és ha nem tetted meg, akkor iratkozz fel, valamint kövess be Instagramon, amit itt lent megtalálsz a leírásban. Köszönöm szépen, hogy megnézted a videómat, legközelebb találkozunk, jók legyetek, ciao, üdvözlök mindenkit, szevasztok, cső! Szemeden. Mit lát?